Dicsértessék a Jézus Krisztus! Hálás végesség! Krisztusban, kedves testvérek, azért jöttünk össze itt, az Isten házában, a kápolnában, hogy ünnepeljünk, Isten jóságát ünnepeljünk. Isten jósága pedig abban mutatkozik meg, hogy ajándékaival elhalmoz bennünket. Hát ezek közül, az ajándékok közül az egyik legnagyobb ajándék számunkra az, amelyben hamarosan Fanni is részesülni fog. Ebben a szellemben kezdjük el közös imádságunkat az Atya, Fiúnak és a Szentlélek nevében. Az Úr legyen veletek! Kedves testvérek, szülők számára nagy öröm és ajándék a gyermek. És ezt az ajándékot Istennek minden jóság forrásának köszönik meg. Szent tanításával azonban azt is tudják, hogy vízből és Szentlélekből az embernek újjá kell születnie, hogy eljusson az örök életbe. Kedves szülők, ti is azért hoztátok el újszülött gyermekeket ide az Isten házába, hogy erre az Isten életre vízből és Szentlélekből újjá szülessék, Krisztus titokzatos testének, az egyháznak tagjává válni. Az egyház nevében kérdezlek benneteket, mi a gyermek neve? Fanni. És mit kértek Isten egyházától Fanni számára? Keresztséget. Kit választottak a gyermekérő szentélyül? Róma Szentvatisát. Kedves szülők, nektek, akik gyermekek számára keresztséget éritek, kötelességetek azt majd őt úgy nevelni, ahogy Krisztus Urunk tanította. Szeresse Isten és szeresse embertársait. Vállaljátok ezt a kötelezettséget. Vállaljuk. Fanni, nagy örömmel fogad téged a keresztény közösség. Egy közösség nevében a keresztjelével jelöltelek meg, ezt teszik szüleid, keresztanyád is. Kis keresztet rajzoljunk a homlokára. Most pedig hallgassuk meg Isten igéjét Szent Pál apostol leveléből. Szent lecke Szent Pál apostolnak a korintusiakhoz írt első leveléből. Testvéreim, a test egységes, noha sok tagja van. A testnek ez a sok tagja azonban mégis egy testet alkot. Így van ez Krisztussal is. Mi ugyanis mindnyájan egy lélekben egy testé lettünk a keresztség által, akár zsidók voltunk, akár pogányok, akár rabszolgák, akár szabad emberek. Hiszen valamennyiünket ugyanaz az egy lélek itatott át. Ez az Isten igéje. Most pedig mielőtt az evangéliumból hallgatnánk meg egy részletet, énekeljünk egy Zsoltárt, az Úr nékem pásztorom, inséget nem kell látnom. Így szól, nagyon könnyű válaszolni rá. Az Úr nékem pásztorom, inséget nem kell látnom. Az Úr nékem pásztorom, inséget nem kell látnom. Viruló réteken át helyet nékem, felüdít a tiszta vizek forrásába. Előttem jár az igaz úton, vezet engem jó szívével. Az Úr nékem pásztorom, inséget nem kell látnom. Asztalt terítesz és táplálsz engem, hogy üldözőimet szégyen érje. Fejemem illatos olaj csillog, serregem megtöltött kezűvel. Az Úr nékem pásztorom, inséget nem kell látnom. Most pedig álljunk fel és így hallgassuk meg Jézus szavait a Szent Evangéliumban. Az Úr legyen veletek, és Evangélium Szent János könyvéből. A kenyér szaporítás utáni napon így szólt Jézus a tömeghez. Senki sem jöhet hozzám, ha nem vonzza az Atya, aki küldött engem. Én feltámasztom őt az utolsó napon. A prófétáknál ezt olvassuk. Mindnyájan Isten tanítványai lesznek.
Mindaz, aki hallgat az atyára és tanul tőle, hozzám jön. Nem mintha az atyát látta volna valaki, csak aki Istentől való, az látta az atyát. Bizony, bizony, mondom nektek, aki hisz bennem, annak örök élete van. Ezek az evangélium igéi. Foglaljuk helyet. Kedves Fanni, Krisztuson kedves testvérek, a Jóisten ajándékozó jóságával, jókedvében teremtette a világot. A láthatónak és láthatatlannak teremtője őt. A láthatót, tapasztalhatót mindenki meglátja és elfogadja, hogy Istentől származnak ezek a látható ajándékok, azt is tudjuk mi, Krisztus követők. De azt is tudjuk, hogy az Istennek vannak láthatatlan ajándékai. Azok a láthatatlan ajándékok, amelyek nélkül a láthatóak nem sokat érnének. Hogyan a gyermek is kap szüleitől, keresztszüleitől, rokonságától sokféle látható dolgot, apróságot, finomságot, kézzelfogható dolgokat, de ha nem volna mögötte a láthatatlan ajándék, az, hogy elfogadják őt, hogy szeretik őt, nevelik őt, megbocsátanak nekik, akkor ezek a látható ajándékok bizony önmagában keveset érnének. Ha pedig már valaki eljut arra a pontra, hogy már az embertársaitól csak a látható ajándékokat igénylik, a láthatatlan mögötte pedig már nem fontos, az bizony nagyon szomorú világúttal. A Jóistentől is kapunk látható ajándékokat, legtöbbször embertársainkon keresztül, és kapunk láthatatlan ajándékokat, ezeket nevezzük egyházi szóhasználattal kegyelemnek, ajándéknak, égi ajándéknak. 7 ilyen ajándékot külön is kiemelünk, a 7 szentségnek az ajándékát, és ezek közül az első és legfontosabb a keresség. De mi ebben a láthatatlan? Mindenek előtt az, hogy az Isten gyermekévé fogad bennünket. Az ember valahányszor megébred, hallja a harangszót, vagy éppen legtöbbször inkább ébresztő órára ébredünk, eszébe jut a Krisztus követőnek, hogy Isten gyermeke vagyunk. És milyen jó ebben a tudatban élnem, járnom az egész napot már reggel megtervezni, semmibe meg ne bántsam se a Jóistent, az én atyámat, sem pedig embertársaimat. Isten gyermekévé lesz Fanni is, hamarosan, a Szent Keresség által. Nem csak Isten gyermekévé lesz, hanem megtisztul az áteredő bűntől. Tudjuk a Szentírásból, hogy az első emberek engedetlenek voltak Istennek. Ezt a Szentírás bűnbeesés történetében leírja szépen, érthetően, és ennek az engedetlenségnek a következménye, hogy nem csak Éva és Ádám jártak rosszul, hanem mindenki, aki tőlük születik. És éppen ebből a helyzetből emel ki bennünket az Isten a keresség által, amikor is megtisztít az áteredő bűnnek az alkalmatlanságától. Igen, kisgyermeknek személyes bűnei nincsenek, azonban az embernek ügyelnie kell, hogy ha már ettől az alapvető dologtól megtisztul, akkor a személyes bűnöktől is távol tudjon maradni, ehhez pedig az szükséges, hogy Isten gyermeksége mellett azt is átélje, hogy a keresség által egy közösséghez tartozik, az egyház közösségéhez. Ha egyszer Isten, ami mennyei atyánk, akkor nekünk testvérként kell egymásra tekinteni. Ez a testvéri közösség az egyház. Igen, hallom, helyes ez. Emellett pedig nem szabad még valamiről megfeledkeznünk. Az Isten, bár emelünk kőből szép templomokat, mint ez is, és ez nekünk embereknek jó és fontos, hogy legyen hely, ahol találkozhatunk egymással, az Istenre jobban odafigyelhetünk, de az Isten elsősorban nem kézzel épített templomban lakik, hanem az emberi szívekben akar lakni. A megkeresztelt ember teste a Szentlélek temploma. Erre is majd látunk utalást a keresség szertartásában, amikor ezt a templomot fel fogom kenni szent olajjal. Majd, amikor odaérünk, fogom mondani, hogy mit is jelent ez, azonban mindannyiunknak, akik már részesültünk a keresség szentségében, esetleg a vérmálás szentségében, és érintette már homlokunkat a szent olaj, erre kell gondolni, hogy a templomot messziről látják az emberek.
tekintenek rá, mint valamiféle művészeti alkotásra, szép épületre, de mi vagyunk az igazi templomok, akiknek, mint a templomtoronynak az égre kell mutatnia. Szép életével, tanúságtételével, azzal, hogy Isten gyermekség tudatában járja a földi élet útján. Tudom, hogy te most nem tudod ezt megjegyezni, és nem is neked kell ezt most megjegyezni, hanem szüleidnek, keresztanyádnak és a jelenlévőknek, a családtagoknak, rokonságnak, mindazoknak, akik most is és remélhetőleg később is szeretettel körülvesznek téged. Mert az élet útját, testvérek, nem egyedül járunk, hanem testvéreink vannak, akik hozzánk hasonlóan talán botlaroznak, vétkeznek Isten ellen és ellenünk, azonban ha arra gondolunk, hogy közös a célunk, és tudunk megbocsátó lelkülettel járni az élet útján, akkor a földi életünk végén eljutunk az örök életbe. Ma este megkezdődik a Nagyhét virágvasárnap, az Úr Jézus bevonulása Jeruzsálembe, ott már láthatjuk előkészítve a barkaágokat, pálmaágoknak a jelképezésére, szolgál ez. Aztán Jézus elindul, diadalmenetnek indul, de tudjuk, hogy folytatódik a szenvedés útjával. Előtte még Jézus szeretetének jelét adja az utolsó vacsorán, nem csak az eukarisztia szerzésével, amint arra utalásokat is látunk itt a templom falán, hanem a lábmosás szertartásával, a testvéri szeretet kimutatásával, de tudjuk, hogy ez az áldozatos élet vezet húsvét vasárnapnak a dicsőségéhez és öröméhez. Nekünk is erre kell törekednünk, hogy a földi életnek meg annyi nehézségében egymásnak támaszai lehessünk, így most ennek a gyermeknek is támaszai lehessünk tanúságtétellel. Úgyhogy amikor Fanniért imádkozunk most a jeles alkalommal a keresség kiszolgáltatásakor, imádkozzunk önmagunkért is, hogy ki tudjuk húzni magunkat, hát ha gyarló módon is igyekszem jó keresztény lenni, igyekszem jó ember lenni, igyekszem jó példát adni, mert most már egyel több ember az, akiért felelősséget kell vállalnom, egyel több embert kell segítenem, hogy ő is eljusson Krisztushoz. Ezen gondolatok után folytatjuk az imádságot, a közös imádságot. Testvéreim, könyörögve kérjük Krisztus Urunkat, árassza irgalmát a gyermekre, szüleire, keresztanyjára és minden megkeresztelt emberre. Egyes kérések után így felelünk, kérjük téged, hallgass meg minket. Adunk, hogy ez a gyermek vízből és szentélekből újjászülessék az örök életre. Kérjük téged, hallgass meg minket. Add, Urunk, hogy szent egyházadnak élő tagjává legyen. Kérjük téged, hallgass meg minket. Add, Urunk, hogy szent evangéliumodat hallgassa, megtartsa és tanúságot tegyen róla. Kérjük téged, hallgass meg minket. Add, Urunk, hogy örömmel járuljon szent áldozatod asztalához. Kérjük téged, hallgass meg minket. Add, Urunk, hogy Istent és embertársait úgy szeresse, ahogy arra te tanítottál minket. Kérjük téged, hallgass meg minket. Add, Urunk, hogy keresztény testvéreinek szavát és jó példáját követve növekedjék életszentségben és bölcsességben. Kérjük téged, hallgass meg minket. Add, Urunk, hogy összes tanítványait mindig megmaradjanak a hit és a szeretet egységében. Kérjük téged, hallgass meg minket. Miután pedig mi a földi egyház imádkoztunk, kérjük nagy testvéreinknek, a szenteknek a közbenjárását, azoknak az imádságát, akik előttünk jártak és idők szerint sikeresen célba érkeztek. Így felelünk, könyörögjetek életünk. Szentséges Szűz Mária, Isten anyja, könyörögj érettünk. Keresztelő Szent János, Könyörögj érettünk. Szent József, Könyörögj érettünk. Szent Péter és Pál apostolok, Könyörögjetek érettünk. Szent István király, Könyörögj érettünk. Szent Imre herceg, Könyörögj érettünk. Boldog Apor Vilmos püspök, Könyörögj érettünk. Római Szent Franciska gyermek védőszentje, Könyörögj érettünk. Istennek minden szentjei. Könyörögjetek érettünk. Mindenható örök Isten, Te azért küldted Fiadat a világba, hogy kiszabadítson minket a sátánnak, a gonosz léleknek hatalmából,
kimentsen a sötétség birodalmából, és helyet adjon nekünk a Te világosságod csodálatos országában. Könyörögve kérünk, hogy szabadítsd meg ezt a gyermeket az áteredő bűntől, tedd őt szent fölséges templomává, és engedd, hogy a Szentlélek lakozzék benne, Krisztus a mi Urunk által. Amen. Szent olajjal kenem meg a gyermek fejét. Ez a szent olaj három közül az egyik keresztelemlő olaja. Amikor felnőtteket keresztelünk, és az ókeresztény korban többnyire felnőtteket kereszteltek, akkor a hittanulói korszak elején, időszak elején megkenték ezzel az olajjal a keresztelendőket, ezzel jelképezve Isten oltalmát, szeretetét, és utalva egy ókori szokásra, amikor a birkózók olajjal kenték be a testüket, hogy kicsússzanak az ellenfél fogásából. Igaz, ezt ma már nem nagyon díjaznák, de ez a jelkép is benne van, hiszen egyszer mind egész életünkben tanulnunk kell, hogyan követjük Krisztust és maradunk meg a jó úton. Védelmezzen téged Krisztusnak, ami üdvözítőnknek ereje. Ennek jeléül megkenünk téged az üdvösség olajával, Krisztusban, ami Urunkban, aki él és uralkodik mindörökkön örökké. Most pedig a vizet áldom meg, a kezében addig melegszik. Az egyes, az egyes imádság után ezt mondjuk, áldunk téged Istenünk, miért is vízzel keresztelünk, azon kívül Krisztus Urunk így rendelte? Mert a víz életet ad, a víz megtisztít, és az újjászületésre is emlékeztet, gondoljunk csak a vízözön történetére, vagy arra, hogy a választott nép hogyan menekült meg a víz által a vörös tengeren való átkelés módján. Ezeket foglalja össze ez az imádság. Áldunk téged mindenható Atyaisten, aki a megtisztulást és életet adó vizet teremtette. Áldunk téged, Istenünk! Áldunk téged egyszülött Fiúisten, Jézus Krisztus, aki oldalat sevéből a vérrel együtt vizet pontottál, hogy halálodból és feltámadásodból megszülessék az egyház. Áldunk téged, Istenünk! Áldunk téged, Szentlélek Úristen, aki leszálltál Krisztusra, midőn a Jordán vizében megkeresztelkedett, hogy a kerességben elnyerjünk téged. Áldunk téged, Istenünk! Állj mellettünk, Urunk, Atyánk és Istenünk, szenteld meg ezt a vizet, hogy aki benne megkeresztelkedik, tisztuljon meg a bűntől, és szülessék újjá fogadott fiaidnak életére. Kérünk téged, hallgass meg minket! Szenteld meg ezt a vizet, hogy akit vele Krisztus halálára és feltámadására megkeresztelnek, fiat képmása legyen. Kérünk téged, hallgass meg minket! Szenteld meg ezt a vizet! Áldunk téged, Szentlélek Úristen! Szenteld meg ezt a vizet, hogy akit kiválasztottál, a Szentlélek által újjászülessék és helyet kapjon szent néped körében. Kérünk téged, hallgass meg minket! Most pedig mindannyian álljunk föl, kedves szülők, keresztanya, a gyermeknek, akit az egyház színe elé hoztatok, Isten jósága új, kegyelmi életet ad vízből és Szentlélekből. Gondoljatok arra, hogy ti is részesültetek a szent kerességben. Mondjatok tehát ellent a bűnnek, aztán pedig tegyetek tanúságot hitetekről, Jézus Krisztusban, ez az egyház hite, és ebben a hitben kereszteljük meg a gyermeket. Kérdezlek benneteket, ellene mondatok-e a bűnnek, hogy Isten gyermekeinek szabadságában élhessetek? Ellene mondatok-e a gonoszság csábításának, hogy a bűn uralma alá ne kerüljetek? Ellene mondatok-e a sátánnak, aki a bűn szerzője és fejedelme? Hisztek-e Istenben, a mindenható Atyában, mennynek és földnek teremtőjében? Hisztek-e Jézus Krisztusban, Isten egyszülött fiában, ami Urunkban, aki Szűz Máriától született, kínhalált szenvedett, akit eltemettek, de föltámadt a halálból és ül az Atyának jobbján? Hisztek-e a Szentlélekben, a katolikus anyaszentegyházban, a szentek közösségében, a bűnök bocsánatában, a testek föltámadásában és az örök életben? Ez a mi hitünk, ez az anyaszentegyház hite, melyet boldogan vallunk Jézus Krisztusban, ami Urunkban. Amen. Eljött a pillanat.
Na, most kiengedhet meg a hangot. Tartsuk. Kérdezlek benneteket, akarjátok-e, hogy Fanni, Franciska elnyerje a kerességet az egyház hitében, amelyet az imént mindnyájan megvallottunk? Akarjuk. Fanni, Franciska, én megkeresztellek téged az Atya, és a Fiú, és a Szentlélek nevében. Ámen. Megtisztít a bárány vére, boldog ki megmossa benne köntösét. Énekeljük akkor a szép éneket. Foglaljunk helyet. Ennek megvilágítására következnek most bizonyos mozzanatok, szertartások. Az első a krízmával való megkenés. A krízma is egy megszentelt olaj, de olyan, mint a Jóisten névjegye. Amit vagy akit megkenünk vele, azt jelképez, hogy Istenhez tartozik. A templomot szentelnek, a templomot kenünk meg 12 helyen, a oltárt szentelnek, az oltárnak a 4 sarkát kenik meg, papszenteléskor, püspök szenteléskor is ezt használják, de legnagyobb méltóságunk mindannyiunknak az, hogy Isten gyermekei vagyunk. Éppen ezért fogom most krízmával megkenni Fanninak is a homlokát, az előbb utaltam rá, a megkeresztelt ember teste, a Szentlélek temploma. A mindenható Isten, ami Urunk Jézus Krisztus Atya, megszabadított téged a bűntől, vízből és Szentlélekből új életet ajándékozott neked, most pedig felkent téged az üdvösség krízmájával, hogy szent népéhez tartozzál, és tagja marad Krisztusnak, aki főpapunk, prófétánk, királyunk, és így elnyerjed az örök életet. Amen. Második jelkép, jelképes fehér ruha átadása. Fanni, a kerességben új teremtményé lettél, és Krisztus töltötted magadra. Ez a hófehér ruha legyen keresztény méltóságod jele. Hozzátartozóid szava és példája pedig támogasson, hogy ezt a méltóságot tisztán megőrizd az örök életre. Amen. Milyen jó lenne, hogy mi is ezt a lelki fehér ruhánkat, melyet a kerességben kaptunk, mindvégig meg tudnánk őrizni. Ügyelnünk is kell rá, de az a jó, hogy a bűnbánattartás mindig lehetővé teszi, hogy tisztára mossuk köntösünket bárány vérében. A húsvéti gyertyából nyújtok meg egy gyertyát. A húsvéti gyertya a föltámadt Krisztus jelképezi. Látjuk, hogy már igencsak megfogyatkozott, hiszen mindig húsvét éjszakáján szentelik a húsvéti gyertyát. Egy hét múlva újat fognak szentelni, de addig is ez hirdeti Krisztus föltámadását. Ahogy ez a gyertya a húsvéti gyertyáról kapja a fényét, ugyanúgy Krisztushoz tartozva, Krisztushoz ragaszkodva tudjuk a hitünket élni. Vegyétek Krisztus világosságát! Kedves szülők, keresztanya és kedves mindannyian, rátok van bízva a világosság, a hit és a kegyelem fénye, amelyet ez a gyertyaláng jelképez. Óvjátok gondosan, hogy gyermeketek, akire a ráragyogott Krisztus fényessége, szüntelenül a világosság fia, leányaként járja az élet útját. Maradjon állhatatos a hitben, és amikor az Úr eljön, elébe járulhasson az összes szentekkel együtt a mennyei hazában.
Most pedig álljunk föl és imádkozzunk együtt úgy, ahogy maga az Úr Jézus tanított bennünket imádkozni. Egy kis idő eltelik, mire a kislány is megtanulja magát az Úr imáját, de azt, hogy az Istent atyának szólítsa, azt már ettől a pillanattól kezdve tanulnia kell, nekünk pedig elsősorban az ő családjának, mindannyiunknak közös imádság által nem csak erőt adunk egymásnak, hanem gyermekeinknek példát mutatunk, hogy az Istennel szeretjük, tartanunk kell a kapcsolatot. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden nap kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne védj minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. Mielőtt távoznánk Isten házából, szent útra való kapunk az áldást. Az áldás egy kérő imádság, amely az Úrnak a szeretetét, kívánja a másik számára. Ezzel az áldással indulunk. Urunk, a mindenható Isten az élet és a szeretet szerzője, aki az anyák szívébe oltotta a gyermek iránti szeretetet, áldja meg megkeresztelt gyermek édesanyját, hogy amint most hálát ad gyermekes születésért, örömét lelje gyermekének fejlődésében, jóságában és szeretetében. Amen. Isten minden atyaság forrása és példaképe, segítse jóságosan a gyermek édesapját is, hogy életének példájával elvezesse gyermekét a keresztény nagykorúságra. Amen. Isten, akinek szeretete minden emberre kiárat, tekintsen kegyesen itt egybegyűlt családtagokra, rokonokra, jó barátokra, óvja őket a rossztól, és adja ajándékozzon nekik jólétet és békességet. Amen. Titeket mindnyájatokat, akik együtt vagytok, áldjon meg a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek. Amen. Isten hozott köztünk, most még egyelőre a többiek vigyáznak rád, utána te is vigyázz rájuk. Dicsértessék a Jézus Krisztus, áldás, békesség. Köszönöm, hogy eljöttetek mindannyian. Most azt szeretném kérni, hogy a Kocsis László terembe menjünk át, és a lelki táplálékot, egy kis testi táplálékot is vegyünk magunkhoz egy 4-20 perc, fél órán keresztül, jó?